Én azt gondoltam, hogy ha tisztességes jövedelem után tisztességesen fizetek, akkor megkapom 40 évi munka után a tisztességes nyugdíjamat. Akik 2013 után mennek nyugdíjba, csak filléreket fognak kapni. És ugye vagyunk néhányan. Elemzések szerint az újonnan nyugdíjba menők utolsó nettó fizetésük mindössze 25-40%-át kapják majd kezdőnyugdíjként. Ha még legalább 10 év van a nyugdíjáig, akkor ön jelenlegi értékén számolva körülbelül 32 000 forint átlagnyugdíjat fog kapni. Őszintén be kell vallani, hogy a felosztó kirovó nyugdíjrendszer egy pilótajáték. Tehát az első kifizetőknek az utoljára befizetettek pénzét adjuk. És semmi garancia nincsen a ma 20 éves vagy 30 éves nyugdíjjárulékokat befizetgető embereknek, hogy normális nyugdíjat fognak valaha is az államtól kapni. Szóval választhatnak csirkefarhát állami nyugdíjból, vagy méltóságteljes öregkor saját erőből. Körülbelül a minimálbérnek megfelelő bérrel rendelkezem. Egy olyan 40 000 forint körüli nyugdíj az, ami jelenlegi reál értéken számítható. Az egyik barátom mondta, hogy az ember pedagógus úgy lehet, hogyha van egy olyan házastárs, aki elnézi neki ezt a hobbit. A magyar lakosságnak csupán 2%-a rendelkezik valós megtakarítással, már ami a leendő nyugdíjas kort illeti. Az az összeg, amit havonta szeretnének, hogy rendelkezésre álljon, annak a 150-szeresét kell félrerakni. Tehát, hogy azt mondják, hogy 100 000 forintra van szükség, akkor az 15 millió forint. Persze csak, ha beérik havi 100 000-rel. Amúgy pedig érdemes megjegyezni ezt a 150-es szorzót. Lehet vele tervezni, és persze szörnyűködni is. Sajnos egy olyan korszak következik, amikor mindenkinek tudnia kell, hogy önmagáról magának kell gondoskodni.